Hát ugyebár megint én vagyok, de egyet kifelejtettük az egyik Sonic filmből, egy kicsi reklámból, a neve, hát ugye ez a robotnyiknek az egyik tojás robotja, ami valahogy a roncba került, és így frissítette magát nagyon erősszel, szóval így gondoltam, hogy csináljuk meg darabba, ugye, úgy értem. Hát az egész nincs meg, de egy kicsit szednem valamit. Meg kérlek, hogy átvéded, csak ezt akarom szétszedni. Kérlek. Nem? Jó. Akarkálta. Hoppá. Hát valahogy szétszedtem. Ugyebár ezt szétkezhetjük, vagy nem. Ezt. Hát így próbálom megcsinálni, ahogy kell, de próbálom, de hol van az a darab? Hát valahogy alakul a robotnyik egyik trónja, vagy ez az izéje. De sokáig fog tartani. Hát, ja, eddig így alakul. Hát nekem van egy jó rossz hírem, ennek valamit ne kell néznem, basszus. Valamit ne kell néznem. Ja. Hát akkor előre. De most komolyan nem találok valamit. Hát ugye itt van a darabjaim. Hol lehet? Szégyen. Nem találok semmit. Ha mi van, ezt fogjuk rátenni. Mi lesz? Semmi bajom, ez tök jó. Nem tudom, hogy így jó lesz-e. Na mindegy. Akkor majd a következő részem. Mert én már teljesen ki vagyok fáradva. Na, én Renátó voltam. Sziasztok!